életem legszebb könyvtárában most vagyok. És remélem, hogy a kiskunvansai emberek is ugyanígy gondolják, ha betérnek hozzánk. Mindenkinek nagyon hálásak vagyunk. Nagy meló volt. Fél évig hatalmas meló volt. De minden megérte. Egy közösség életében nagyon fontosak azok a mozgató emberek, akik minden rendezvényen optimistán és lelkesen részt vesznek. Velem szemben ül dr. Törökné Kuklis Edit, aki szerintem ma sem nem kell bemutatni, hiszen minden rendezvényen szinte ott vagy, mindenki szeret téged. Hogyha nem is mindenki, de nagyon-nagyon sokan szeretnek téged, és úgy gondolom, hogy Kiskunvans a közösségi életének egy nagyon-nagyon fontos mozgatórugója vagy. Szervusz, Edit! Szia, Gábor! Hát ezt a felkonfot nagyon szépen köszönöm. Ha így érzitek, vagy így érzed, akkor nem sokat kellett rajta gondolkodni, mert úgy gondolom, hogy ez őszinte volt, és ez tényleg így van. Edit, téged a stabil helyen, a könyvtárban téged mindig meg lehet találni, hiszen könyvtáros vagy, és azon belül is a gyerek részleg, hogy mondják ezt pontosan, gyerekkönyvtáros vagy. Igen, igen, pontosan. Hány éve vagy könyvtáros? Hú, azt lassan ki kéne számolnom, de igazából annyira nagyon nem is nehéz. 1985. november 1-je óta dolgozom a könyvtárban. Honnan jött neked a könyvtár szeretete, a könyvek szeretete? Hát a könyvtár és a könyvek szeretete az még messzebbre nyúlik vissza, hiszen könyvtárban egészen apró gyerekkorom óta jártam. De méghozzá úgy, mert nyilván nem egyedül találtam el, hanem a szüleim állandóan olvastak otthon. Szerintem még televíziónk se volt, bár emlékeim szerint akkor kapták a televíziót, vagy a család akkor kapta a televíziót, amikor én megszülettem, annak alkalmából. De hát nyilván ez a régi csattogtatós tévé. Igen, ilyen kis sárga, és akkor szerintem lehet, hogy egy héten egyszer volt benne program vagy műsor, de mindegy is. Szüleim nagyon szerettek olvasni, és én ezt így láttam is, bátyám is, ebben nőttem föl, és szerintem 4-5 éves lehettem, amikor anyukám kézen fogott, még egy picit így előttem is van a kép. Fekete padlós volt a könyvtár, az igazi régi, uh-huh, fekete padlós. A fűtése is, ez a színkazános fűtés, és egy néni meg egy bácsi dolgozott benne, a nevükre nem emlékszem, de nyilván könyvtárosként visszakereshetem, és akkor egyből meg is mondom, de ez így szebb emlék, hogy nagyon kedves néni volt, ott szemüveges, meg egy nagyon kedves bácsi, és igen, szépen megadták a módját, mert nyakendőben voltak, tehát nekik megtiszteltetés volt, hogy ők is ott dolgoznak, úgy is fejezték ki az olvasók iránt is, hogy ők nagyon szépen voltak fölöltözve, de azért volt rajtuk egy köppeny is, mert hiszen a könyveket helyére is kellett időnként rakni. Na, így mentem kézenfogva, ilyen 4-5 éves koromban anyukámmal a könyvtárba, de sokan is jártak a könyvtárba. Tehát akkor, uh-huh, az egy olyan fontos pont volt szerintem. Közösségi szintén. Igen, igen. És akkor így a könyveket ott szerettem, a képes könyveket is, mert abba úgy bele lehetett úgy képzelni sok mindent az ember fantázia világával, és akkor meg az olvasást is. Aztán főleg, amikor kamaszodtam, nem voltam egy elég könnyű fazon kamasznak, akkor meg aztán azért imádtam, hogy jó, ha engem nem ért meg a világ, majd megértem magamat a könyvekből. Uh-huh. És akkor a tini könyvek összesét kihoztam, és abba mindenfélét megtaláltam, hogy miért nem értem meg magamat, miért nem értem meg a világot, és minden olyasmi dolgok benne voltak, amikre válaszokat is kaptam nagyjából. De nyilván ehhez persze kellettek a barátok, a közösség, meg minden más. Te, aki egész nap a könyvek közt vagy, jelen pillanatban milyen könyveket forgatsz szívesen? Mit olvasol, hogyha olvas? Van időd olvasni? Jaj, de jó, hogy így kérdezted, Gábor. Gondolom, hogy rengeteg feladat van, igen, de ha van az a kis órácska, akkor mit veszel elő? Hát igen, köszönöm, mert igen, olyan rossz az a sztereotípia, hogy a könyvtárosok minak milyen jó, hogy mindig olvasnak, vagy egész nap olvasnak, mert ott van körülöttük. Hát munkánk van bőven, szoktunk is találkozni rendezvényeken, vagy egyéb alkalmakkor, úgyhogy munkánk van bőven, szerencsére olvasóink is oda találnak, és visznek jó sok könyvet, és sok szép új könyveink is vannak, így
rendezvényeink is vannak, és későn érek haza, úgyhogy el kell azért látni még így is családot, magunkat, édesapámat is, mire sor kerül, az bizony olyan este 10 óra, hogy akkor kicsit olvasgatni bírjak, de valóban ezt szintén gyerekkorból hoztam, hogy mindig ott van az éjjeli szekrényemen, de nem csak nekem, hanem a férjemen is, meg szerintem a gyerekekén is, ahogy néha látom, hogy tornyosulnak ugye a könyvecskék, és én nem olyan jó olvasó típus vagyok, mert körülbelül tényleg, amennyit most itt egy kicsit így elhoztam, körülbelül ennyi tornyosul otthon is, mert amilyen hangulatom van éppen... De vidd nem vissza időre, tudod, a könyvtárba szólnak, hogyha nem viszed vissza időre. Tényleg, néha meghosszabbítom azért magamnak, de tudom, hogy csak háromszor lehet. Igen. Bocsánat, hogy beleszóltam. De persze, igen, igazad van. És akkor... Szóval, hogy mikor milyen hangulatom van. Ha olyan hangulatom van, hogy egy kicsit nehezebb napom volt, akkor egy kicsit könnyedebb könyvet veszek elő, hogy átbillenjek, és visszataláljak a kis egyensúlyomba, és akkor nagyon szeretem ezeket a könnyebb hangvételű írásokat. Olyankor azt mondom, hogy szinte limonádé vagy romantikus. Azért nem is szeretnék erre most így neveket mondani, mert az egy könnyedebb műfaj, hogy elutazok mondjuk valahová az olvasmányomba, és ott kiteljesedek, és éppen szabadság. Úgy érzem, hogy szabadságon vagyok. Hogyha meg készülök valamire, vagy úgy érzem, hogy a lelkem most kívánkozik arra, hogy egy elmélyültebb és egy élményt kapjak, ami mondjuk a pandémia alatt azért kevesebb volt, akkor azért a nehezebb műfajhoz is hozzányúlok. És akkor itt azért egy-két nevet akkor azért csak megemlítek. Müller Péter például ilyenkor nekem nagyon a benső mosoly, a szeretetről, a reményről, és bizony most itt a remény mellett a hit világáról is, talán nem nézzi ki belőlem talán senki se, de én még időnként a Bibliát is, ezt anyukám után, ő rendszeresen járt a templomba, tehát hogy ő eleve azt láttam, hogy neki ott van mindig a kis ima könyve, azt is megszabadott lapozni, de nekem is van, és bizony néha, amikor keresem ezeket a nagy igazságokat, vagy az utánajárásokat, az, hogy mi miért van, vagy valami, keresem az útjaimat, akkor sokszor a Bibliából elég csak egy-egy oldal, vagy egy kis kiragadott rész, de valahogy úgy megtalálom így a sorok között. Így most mondod, hogy a felnőtteknek az útkeresésben, a saját maga megtalálásában segíthet, de mi gyermekkönyvtáros, hogy látod, egy gyermeknek miben segíthet a könyv? Akár, hogyha bemegy hozzád és javasolsz neki, vagy ő levesz valamit a polcról, miben segíthet egy mai fiatalnak? Szerintem nagyon fontos és nagyon jó is, hogy családok, egész családok járnak hozzánk könyvtárba, és ennek nagyon-nagyon örülök, mint gyerekkönyvtáros is, mert tényleg szinte 3-4 év után lettem, ahogy oda kerültem a pályám során, így 85 tájékán, 87 környékén már gyermekkönyvtáros voltam. Nyilván azért is, mert előtte óvónéni voltam. Gyerekekkel mindig szerettem foglalkozni. Azt mondják, hogy gyerekkorom úgy telt el, hogy kiraktam az összes mackómat, meg babámat, és nekik meséltem. És akkor lehet, hogy ezt hozta már később utána magával azt, hogy akkor óvónén lettem, és utána, amikor családi és más magánéleti okok miatt váltani kellett, akkor a könyvtár és a gyerekkönyvtárral megtaláltuk egymást. És én nagyon szeretek lenni, nagyon-nagyon megtaláltam a helyem, és ott vannak a gyerekek, ami nekem nagyon fontos, és igen, életkor, tehát az, hogy milyen életkorban vannak, különböző életkort, azt meg kell látni, észre kell venni, hogy egészen az apró 0-3 éves korosztálynak mit ajánlunk, akkor nyilván nem a babától vagy a kisgyermektől tudom megkérdezni, viszont nyomon követem, látom a tekintetemmel, még akkor is, hogyha ez ilyen észrevétlen marad, hogy hová megy. Az is egy szempont nekem, hogy hová megy, hogy melyikeket nézi, akkor én abból is tudok következtetni. Ez már egy kicsit így a tapasztalat is. Akkor azt is látom esetleg, hogy a szülőket, anyukát, apukát melyik része érdekli, azt is figyelembe vesszük, és akkor egy közös konszenzussal, úgyhogy a gyermeknek az érdeklődési köre is, de a szülőknek a kérése is, hogy mi a kérés, és akkor pluszban még hozzáteszek ajánlót.
De olykor egyébként azt is, hogyha a kisgyerek csak ott kúszik, mászik, és inkább így játszadozik, akkor spontán is meg lehet kínálni képeskönyvvel, mondjuk egy kisgyereket, egy képeskönyvvel, mert az úgy jobban hívja, hiszen nem biztos, hogy tud még olvasni, akkor úgy szétnyitogatjuk, vagy építünk belőle egy most nyilván nem fogok nagy várat építeni, de elkezdünk a gyerkőcökkel építeni ott a könyvtár. És interaktív program. Igen. És akkor, hát ebből ezt lehet, akkor nézzünk bele, hogy mi is van benne, tele van képekkel, és már mindjárt elindul egy kommunikáció, elindul egy belső bizalom, és akkor abból építkezve, akkor elindul egy beszélgetés, és vele együtt egy kis történet, ami vagy a könyvből érkezik meg, vagy egymással. Vannak-e olyan szülők, akik azért mennek be hozzád, hogy valami olyan könyvet adjál, amiből tud este mesélni a gyermekének? Nagyon, nagyon. Ez az egyik kedves része a munkámnak, mert igen, természetesen vannak, és ez nagyon jó érzés, munka is természetesen, felelősség is, amit így feltétlen kívülről nem is gondolnák, de igenis nem mindegy, hogy hogyan terelgetjük, vagy hogyan adjuk. Amit kérnek, azt minden. Én legalábbis mindenfajta előítélet vagy utána gondolás nélkül, az természetesen a kérés, az kérés. Azt akkor mi kiszolgáljuk és rendelkezésre bocsátjuk. De hogyha ha kérnek tőlem segítséget, vagy tanácsot, vagy megtisztelnek a bizalmukkal, akkor ez már ennél több. Akkor már nem a szolgálatról beszélünk, a munkáról beszélünk, hanem arról a fajta örömről is, amiben az a megtiszteltetés éri az ember még ennyi év távlatából is, hogy igen, kíváncsi a véleményemre, akkor nagyon szívesen, ha megfelel, akkor ezt vagy azt. És akkor terelgeted őket különböző irányokba? Igen. Könyvtárosként a könyveket szeretjük. Olvasást népszerűsítünk. Igazából a holdköltőket is, írókat is, mint a Holdköltők Társasága. Tehát szóval a nagy klasszikusokat is, akik már nem élnek, azokat is ugyanolyan szeretettel és olyan tisztelettel kell és szeretném is ajánlani, mint a mai élő kortársakat is, akár a világirodalomból, akár a magyar irodalomból. Szerinted egy nagyon jó fantáziafilm, egy kalandfilm, ahol tényleg csodálatosan meg vannak már valósítva a jelenetek, és készen kapja a gyerek, vagy a felnőtt, akár azokat a képeket, az felér egy jól megírt könyvvel, vagy a kettő egymás mellett van, vagy a könyv még mindig többet tud adni, mint egy legjobb technikával elkészült film? Hogy látod te? Nagyon jó a kérdésed. Hogyha könyvtárosként kellett válaszolnom, akkor a könyv a legjobb. Ha úgy kell válaszolnom, vagy úgy kérdezni bárki is, hogy, mint ahogy kérdezed barátként, hogy melyik, akkor azt mondanám, hogy is. Valamelyik szuperül meg van csinálva, most csak tényleg egyetlen férjemnek a kedvence, a Star Wars, azt már láttam, vagy százszor, tehát az szerintem filmbe felülírhatatlan. Mert a látványelemek, meg a zene, azok a kontrasztok, amiket ott látnak. Igen. És hogy azt úgy elolvasva már neki vagy számára nem olyan. Én nekem is van ilyen De most élményem. Akkor kérdezek még konkrétabban. A sláger a Harry Potter. Igen. Könyvek. Egy fiatal hogy jár jobban? Ha először megnézi a filmet, és aztán olvas, vagy először olvas, és aztán nézi meg a filmet? Na most a Harry Potternél, meg az ő korosztályukban azt mondanám, hogy a könyv. A könyvet sokkal többen elolvasták, mint ahány millióan megnézték. Uh-huh. És ez nem csak statisztikai adat, hanem tényleges és valós. Mert olvasható. Egyet elolvastam még én is, pedig én nem vagyok nagy olvasós, bevallom őszintén. Hát a Harry Potter összes tényse, meg már régóta, de hogy a mai napig is a Harry Potter az nyilván egy szintén valószínű egy ilyen ökonikus, vagy ilyen klasszikus könyv lesz majd, ikonikus darab, mert nem most íródott, de még most is viszik. Még most is előjegyzés van rá, hogy igen, szeretnék a Harry Potter összes, vagy ez még hiányzik, és meg is vásárolják, és még hiányzik ez, vagy az a része, mert már nem is adják ki esetleg feltétlen, vagy várakozó listán van ez is. Tehát még mindig olvassák. Tehát van, amelyik könyvben a jobb, van, amelyik meg esetleg. Persze filmben. Most csak egyet kiemeltem hirtelen, ami eszembe jutott. De én megnézném mind a kettőt. Elolvasnám is, és meg is nézném is. Említetted, hogy gyermekkorodban a könyvtárosok jöttek szép öltönybe, akár megadták a módját, volt megbecsülésük. Igen.
hogy érzed, most jelen pillanatban a könyvtárosoknak van-e megbecsülése? Megbecsül-e benneteket a kiskumajsai fiatal, felnőtt, bárki? Én úgy gondolom, igen, csak te hogy érzed? Hú, ezen Gábor nem is gondolkoztam. Tényleg. Mert akkor mondom tovább, hogy szerintem ti multifunkcionális szakemberek lettetek. Nem arról van már szó, egy mai könyvtáros nagy bemegyek, és a D betűnét találod azt a könyvet, amit nem erről van szó, hogy vissza tud tenni azt a könyvet. Ti már egy információs központ vagytok, egy lelkisegélyi szolgálat, egy tanácsadó szolgálat, egy segítő, tehát minden ügyes bajos dologgal be lehet oda menni, ráadásul programszervezők is vagytok, és mi mindent csináltok ti mostanság? Hát ez tényleg így van, igazából én ezeket így nagyon át se gondoltam, de nagyon igazad van, teljesen. Tehát, hogy most a társadalom, azt tudom mondani, hogy szerintem kisvárosban, kisközösségben, ahol egymást ismerjük, ott lehet, hogy egy kicsit ezt könnyebb elérni, de hosszú távon biztos nem lesz hiteles. Tehát, hogyha az ember nem csinálja őszintén, örömmel, hitelesen, bizalommal, az emberek felé fordult nyitottsággal, színességgel, vidámsággal, humorral, és kérdéssel és odafordulással, figyelemmel, interakcióval, amit te is mondasz, és nem csináljuk azokat olyan széles skálán, hogy igen, rendezvényszervezés, igen, programszervezés, igen, közönségszervezés, igen, táborok szervezése, könyvtárhasználati és könyvtár ismereti órák, sokasága is fölgöngyölve tematikába, hogy akkor most a kicsiknek milyen dramatikus elemekkel, drámapedagógiai elemekkel, a tiniknek már van tinisarok, és akkor ott meg bejön a mentális segítség, hogy kamasz, az a címe egyébként, hogy kamaszpanasz, tehát ez egy kamaszpanasz sarok, és akkor, ha bejönnek a tinik, akkor beszélgethetünk bármiről. Ha a könyvet szeretnének, akkor könyvekről, ha csak a szeretnének, hogy most szótlanok, vagy nem jó napjuk volt, akkor az ember észreveszi, és akkor ahogy mondtad is, nagyon tetszett nekem, hogy akkor átmegy az ember egy kicsit ilyen mentális segítőbe. Te ezt látod, tehát a te szemed már rá, mondtad is, hogy te szépen csöndben megfigyeled. Igen. Szerintem már annyi embert láttál, és annyi történetet hallottál így az emberekről, hogy te ezeket az apró jeleket már konkrét történetekké tudod fordítani, és tudsz javasolni, tudsz beszélgetni velük. Tehát ilyen lelkisegélyszolgálat is vagy. Igen. Én köszönöm, hogy nem szeretném magamat így befényezni, vagy az ilyesmi. A doktor a neved előtt, nem biztos, hogy a férjed után, hanem te tényleg ilyen lelki doktor vagy. Köszönöm szépen, de jó, de szépen mondtad. Köszönöm, ez nagyon jó eset különben. De egyébként való igaz, hogy állandóan tanulom a szakmám, a lehetőségeket, és tanulom azt, hogy hogyan segít. Ez belülről is jön, tehát nem a könyvtáros szakma nagyon sok oldalúvá vált, és tényleg beletartozik a marketing, a kommunikáció, és mindenfajta szolgálat és szolgáltatás. De mindez nem menne, hogyha az ember nem képezné önmagát. Egyrészt legyen rá nyitott, és legyen ott a lelke, szíve és a szelleme, hogy ahol ér abban a városban, meg abban a térségben, hogy figyelje az emberek életét a kicsiktől az idősekig. Erre kell egy alapvető nyitottság, meg kell egy hozzá tanult és szerzett tudásanyag is. És ebbe például nekem az én főnökem, mert nagyon szerencsém van, hogy ő küld bennünket képzésekre. Tehát az, hogy az embernek van egyfajta rálátása, vagy empátiája a munkájából adódóan az emberek felé való szolgálatra, mint könyvtáros, vagy gyermekkönyvtáros, ahhoz nagyon sokat hozzásegít, hogyha az ember képezheti magát a szakmáján belül. Tehát például, hogy mentálhigién és alapszakemberként is dolgozom ott, Ez szerintem csak egy megérzésed volt, de ez kellett ahhoz, hogy én ezt elvégezzem, ezt a képzést, és még inkább oda tudó, forduló tudok lenni, és esetleg érzékenyebben tudom látni az embereket is, vagy a körülményeiket is, vagy ahonnan jönnek azt is, és ez kortalanul.
de mondhatom azt is, hogy, és nyilván nem gondolná senki se, hogy de egy külön pálya, egy külön el kellett végezni ahhoz, hogy az ember egy kicsit leszakosodjon abból, hogy a könyvtárosságból akkor az egyik kollégám helyismereti könyvtáros, a másik kollégám feldolgozó könyvtáros, a harmadik kollégám az informatikus könyvtáros, én pedig gyermekkönyvtáros vagyok. És mindenkinek megvan a maga szegmense, uh-huh. Így teszi kerek ki egyébként magát a könyvtári pályát és a könyvtári szolgáltatás színe javát, hogy mindenkiből van egy-egy személy, és azt megpróbálja jól elvégezni, vagy jól csinálni, és egymás nélkül nem is nagyon lenni. Tehát így kell, hogy működjen, és így kerek az egész. Mert amihez én nem értek, vagy nem az erősségem, ahhoz a kollégámért, vagy a másik kollégámért. És akkor ez ugyanígy vice versa. Veled előfordult-e, hogy egy felnőttként visszatértél egy olyan helyre, ahol gyerekkorodban jártál, és meglepődtél, hogy gyerekként ez sokkal nagyobbnak tűnt, mint most felnőttként. Biztos, hogy te is találkoztál ilyennel. De képzeld el, ez nekem fordítva volt. Pár hónappal ezelőtt voltam bent nálatok a könyvtárban, és ámultam és bámultam, az még a felújítás előtt volt, már akkor is, nekem akkor is nagyon tetszett, hogy atya ég, mekkora ez a könyvtár. Valami rendezvény volt, és ott voltunk kint a stúdióval, és csodálkoztam, hogy mennyi könyv, és mondtad, hogy mindig is ekkora volt, csak valahogy nekem nem tűnt fel. És nagyon nagy a Majsai könyvtár. Nagyon sok könyvetek van, és mesélj nekünk arról, hogy most ez egy szép új környezetbe került az egész, hiszen felújították a könyvtárat. Erre a felújításról mesélj, hogy vészeltétek át, és most hova bírtatok visszaköltözni. Igen, hát egy néhány kisebb-nagyobb felújítást megértem 85 és 2022 között, de azt, hogy én ezt megérhettem, hogy még itt dolgozva a pályám során, hogy életem legszebb könyvtárában most vagyok. És remélem, hogy a kiskunvansai emberek is ugyanígy gondolják, ha betérnek hozzánk, márpedig amióta kinyitottunk a felújítás után, azóta most egyelőre még csupa pozitív visszajelzéseket találkozunk, mert először mindenki bejön, és így ámul, bámul, és ugyanezt érzem minden nap bejöve, ugyanezt érzem, hogy de jó bejönni, és szép lett minden, és jó lett minden, és sok mindent átvészeltünk már évtizedeket, kisebb felújítást, az is nagyon, mindennek örültünk. De az, hogy most egy kerek egészbe megtörtént ez óriási lépés. És tényleg, hogy te is gyerekkorodból jártál könyvtárba, te is látod azt, hogy mennyire nagy a változás a régihez képest, ami szintén működött, és megpróbáltunk abból kihozni a legjobbat, de most komfortos, 21. századi, meleg, otthonos, közösségi terekkel van, színterekkel van tele, igyekszünk majd most azon dolgozni, hogy még inkább megtöltjük minden korosztállyal. Úgyhogy a kihívás nagy, a terek nagyon szépek, de azt hiszem, hogy van még hová fejlődnünk nekünk, de ugyanezt tudod mit, Gábor, azt tudom rámondani, hogy engem ez inspirál. Persze. Egy feladat. Olyan közösség, vagy egy meg olyan környezet, amiben nap mint nap bejövök, és én ezt megélhettem, hogy ilyen szép könyvtárunk van, és tele van könyvekkel, miközben vannak közösségi terek, színek, színesek, a kultúra sokszínű. Mondjuk is, hogy a kultúra sokszínű. És ez így is van, és így is legyen. Hogy akkor azt hozzuk be. Most már bent van, most már gondoskodott a városvezetés, pályázatok, intézményvezetünk. Szerintem a könyvtárosok és a művelődési házas kollégák is nagyon oda rakták magukat, nagyon sokat segítettek. Tényleg mindenkinek nagyon hálásak vagyunk. Nagy meló volt. Fél évig hatalmas meló volt. De minden megérte. Minden megérte. Hirtelen eszembe jutott, hogy akkor felmentünk ott kívülről a lépcsőn, és hogy benyitottunk hozzátok, mindig egy kolomb, az ajtó meg, az megmaradt, vagy azt levettétek? Keressük még, de az biztos, hogy képzeld el, hogy az olvasóknak is hiányzik. Az olyan gyerek, hallom, ahogy kinyitom az ajtót, pedig tényleg sajnos nem sokszor nyitogattam, tehát bevallom őszintén, hogy keveset olvasok, de olyan hangja van, hogy azt felismerném ezer közül, hogy igen. Ez jellegzetes volt, hogy na, könyvtárban vagyok.
Szerintem bízom benne, hogy valahol majd azért egyszer csak egy kicsit így megszólal, és akkor meghalljuk, mert van még mindig tennivaló, mindig van, hát egy új ház körül is van mindig tennivaló, hogy még egy kicsit otthonosabbá, még egy kicsit szépítsük, még ezt ide rakjuk, oda rakjuk, és akkor van még egy-két kicsomagolni való, úgyhogy szerintem majd még előkerül, és akkor úgy lesz igazán, mert az mindannyiunknak úgy a... Tehát, hogy mondjam, ahhoz, hogy legyenek virágok, lombok, egy szép fán, ahhoz kellenek a gyökerek, kellenek a múlt. Nem beszélve a könyvtárról is. 1950-ben volt alapítva, most 2022-t írunk. Ha nem hagytuk volna meg az alapot, vagy nem hagytuk volna meg azt, hogy könyvtár maradjon, és ehhez tényleg minden városvezetés hozzásegítette. Valamikor polgári ház volt különben, meg úri kaszinó is volt. Tehát úgy szépen, de az 1950-es évektől kezdve községi könyvtárként két pici kis, mondom, ez a fekete padlós kis teremmel működött, és azzal csak mindig egy picit bővültünk, de most vagyunk szépek. És most igazán ott vagyunk, ahol ez a város, ez a fejlődő szép város megérdemli azt, mert hiszen a könyvtárosok, nem a könyvtárosok kapják a könyvtárt, a könyvtárral mi szolgáltatunk, mi a könyvtárral együtt adjuk magunkat a városnak, az embereknek, mindenféle korosztálynak, és ezt így is kell felfogni, hogy mi nagyon szeretjük, hogy ott vagyunk, és egy ilyen komfortos körülményekben dolgozhatunk, tényleg az internettől kezdve világításig, a zöld növényzettől, a színes szőnyegekig. Tényleg azt mondom, hogy az olvasók is, a város és a térségének a lakosságát próbáljuk ezzel is szolgálni, színesíteni, és kell is, mert... Ez ettől lesz város a város. Ettől lesz város a város, úgy, ahogy mondod, meg azért az tényleg nagyon ezt a kolompra visszatérve, hogy az alapok megvannak, képzeld el, hogyha jártok nálunk, lehet feltűnik majd, vagy fel is tűnt, hogy megvan az alap, meghagyták az alapválasztó pillért, ami gyönyörű szép fafaragású. És azzal is egy kicsit a jelképet adjuk meg annak a múltnak, ahonnan gyökerezünk. Akartam is kérdezni, hogy hagytatok-e meg valamit. Igen, igen. Akkor megvan ez is. Igen, igen. Úgyhogy azt egy picit szinte úgy megyünk be, ketten, legalábbis a Györfék, amikor meg én, hogy egy picit így megsimítjuk, és akkor megyünk tudjátok tovább. Mi az? Igen, ez csak így olyan, mint neked a kis kopogás. Igen. Nekünk meg van egy ilyen kis simítás, hogy az volt a múlt, most meg örülünk a jelennek, és a kettő egymásra épp. Így van. Én táncos beállítottságú vagyok, bárhova utazom a világban, de azt keresem a szememmel, hol látok táncost, helyi táncost, oda tartozó táncost, hogy táncolnak, milyen. Te, amikor utazol bármilyen városban, a világban, meglátogatod az ottani könyvtárat, érdekel, megnézed őket, milyen csodákat láttál eddig? Hú, hát ez én is, ahány országba, vagy ahány nagyobb városba, vagy városba eljutok, a családom is tudja, hogy nekem nagyon fontos. Az első háromba benne van, vagy az első ötbe benne van, hogy megnézhessem annak a könyvtárát, a múzeumát, a templommal, lehet, hogy a templommal kellett volna kezdeni. Igyekszem is ezeket mind meglátogatni, de szóval, hogy nagyon fontos, akkor kezdjük a templommal, a múzeumokkal, a művelődési intézményekkel, és tényleg, és nem csak abból adódik, hogy könyvtáros vagyok, hanem mert érdekel is, hogy onnan mit hozhatok el. Ez lesz volna a kérdés, hogy láttál-e olyan csodát, amit be tudsz majd itt is építeni? Vagy már beépítettél? Hát sok csodát láttam, igen, de hát ami inkább azt mondom, hogy úgy csoda volt, kettő, az biztos, hogy az egyik a vatikáni. Az egy különleges élmény, maga a freskóival, meg a világhírű készítőivel, hogy abból mit tudnánk áthozni abba az időben, amikor én ezt megélhettem Rómába, akkor többet foglalkoztam a vallástörténettel, és azokkal a könyvekkel, és úgy tudom ezt megsegíteni, vagy kicsit áthozni, hogy... és ezt akkor így másik jellegű könyvtárakra is értem, nem egyházi, hanem világi könyvtárakra is értem, hogy egy kis kiállítást.
azokból a könyvekből kiállítást vagy tárlatot, akkor nyomtatott alapú kis plakátokat, vagy kis relikviákat kiteszek hozzá, hogy az ember egy kicsit is, akkor egy hónapra, akkor azt lehet úgy megnézni tárlattal, az érdeklődését fel tudjuk kenteni, olyan, mintha egy kicsit időutazásban lennénk, hogy akkor megérkeztünk Rómába, de ugyanez, ezt az érzést éreztem, amikor New Yorkba, a New York-i nemzeti az a nagyon híres nemzeti könyvtárba lehettem, ott nagyon sok film játszódik. És akkor, én itt vagyok, és ekkora, úristen, de tényleg ekkora, és akkor, hát, szóval hihetetlen nagyságok, meg alkotások, meg művek vannak ott is, és amikor megtudták, hogy könyvtáros vagyok, akkor nagyon kedvesek voltak, mert a kolléga a kollégával mindig kedves, nyilván minden máshol is, ahogy ti a néptáncba, és bevezettek a kulisszák mögé. Ahol a titkos egy, rész. A titkos részben, a titkos kamrákban, ahol megnyomsz egy gombot, és akkor tényleg szó szerint, igen, szó gondolom, szerint. Gondolom, azok a könyvek, amire annyira vigyáznak, hogy klimatizált helyiség, pontosan. Ne tapogassák. Igen. És vannak ezekben a könyvtárban vannak abszolút ilyen kódexek? Igen. De az Országos Széchenyi Könyvtárunk is ilyen. Ott voltam gyakorlatozni még fiatal koromban, úgyhogy ott tényleg a hermetikusan elzártan ott tartják a legelső magyar nyelvű kéziratokat is, vagy latin nyelvű, Mátyás király kódexeit is. Ha most visszatérünk ide a Marsi könyvtárra, ki kellett pakolnotok felújítás előtt teljesen. Azt is láttam, segítettek, a gimisek ott voltak, és, ja, és pont befutottam hozzátok. Találtatok-e valami olyan érdekességet, ami évek óta el volt tűnve, és a kezetekben fogtátok, hogy jé, nektek van ilyenetek, hát a nagy pakolászásnál volt-e valami különlegesség könyvben akár, vagy valami tárgyban, amit megtaláltatok? Hát igazából tudnom kellett volna nekem is, de nagyon örülök, hogy meglett. Mert például nekem az egyik kedvencem az Arany János. Szerintem úgy sok a kedvence is, és vagy tényleg szerethető is a költeménye is, Baladá is, ha kötelező, ha nem. Meg hát iskolánk is van, de nem ezért, hanem hogy neki megjelent egy Arany János kapcsos könyve, így hívják, egy kapcsos könyv, ami egyébként egy gyönyörű szép bőrborítású, rézzel cizellált könyv, és tényleg rézzel lehet összekapcsolni, és van neki egy kis kulcsocskája is. Mint a régi kis emlékkönyvek, csak a gyerekkorunk emlékkönyvei, de ez valóban ennyire míves és szépen kimunkált, és ugye híres darab. És ez egy sorszámozott, tehát hogy bizony limitált szériájú, és ez akkor került elő. Úgyhogy nagyon örültünk neki, hogy segítettek a diákok, mert mi már azt hittük, hogy lemondhattunk volna róla, hogy talán valahogy elkerült a könyvtárból, de meglett. Úgyhogy ez például egy olyan kuriózum, amit a diákoknak is köszönhetünk, meg egyáltalán, hogy van nekünk mondjuk egy ilyen könyvünk is, hogy Arany János kapcsos könyv, a limitált szériában. De ugyanígy van egy Mátyás-féle korvinák közül egy nagyon szép, ugyanilyen veretes kinézetű, de tartalmában szinte nagyon finom, vékony papírja is, annak meg a aranya szeglete, tehát a szegélyezése, és nagyon finom lapok vannak rajta, hiszen azok a nagyon szép kódexírású betűjelektől kezdve minden szinte eredetiben, de nyilván másolat, de eredetibennek tűnő utánzat, és az is egy nagyon értékes darab. És arra próbáltunk nagyon vigyázni. És hát az is úgy nézett ki, hogy nem tudjuk már, hogy hirtelen, hogy hol van, így próbálunk a bibliákra is, meg az első kötetekre is, meg azért a nagyon régi könyvekre is ugyanígy vigyázni, ami 1908-ban vagy 17-ben jelent meg, azokra már külön, mint öreg könyvek, úgy gyűjtögetjük ezt a helyismereti gyűjteményben, ahol meglátogatok, vagy megkérdezzitek, vagy tartunk ilyen tematikus órákat is, akkor ott mi így hívjuk, de a szakma is így hívja, hogy öreg könyvek. De hát attól öreg könyvek, hogy kuriózumok, mert régi kiadásúak. Már szinte antikvárban, annyira el azokat vannak. Azokat már ki se adjátok, ugye, hanem csak ott helyben. Azt már csak helyben, mert annyira el van vékonyodva már a papírja is, hogy nagyon kell rá vigyázni. Van-e valami statisztikátok? De is van illata, a papír illata. Biztos, hogy nagyon szép lehet. Van-e arról valami statisztikátok, vagy kigyűjtésetek, hogy mennyi könyv lehet kint embereknél, amit elfelejtettek visszavenni hozzátok? Gondolom rengeteg.
Hát erről nem nagyon illene beszélni, hogy van. Igen, van. Persze, van, persze. Ha netán, aki látja ezt a riportot, és úgy eszébe jut, hogy hú, tényleg, tinédzser korában kivett valamit, és most így 20 év után lehet, hogy vissza kéne vinni, ugye nem harapjátok le a fejét, hogyha megjelenik ilyen könyvekkel nálatok? Nem, sőt, most annyira kuriózum az ilyesmi lehetőség, hogyha ezt bárhol hallják vagy látják, mi nagyon-nagyon örülünk neki, hogyha ha visszahoznak bármi nemű késéssel is, biztos, hogy elengedjük a késedelmi díjat, mert nagyon örülünk, mert azok a nagyon régen elkallódó könyvek, hivatalosan behajthatatlan könyvek, azoknak már másabb eszmei értéke van a kiadása miatt is, vagy azért, mert már nem is jelenik meg, de ha még valaki visszahozza, mert nála már 20 éve ott van, mi örülni fogunk neki, és inkább egy könyvjelzővel megajándékozzunk. Mégis mutatom, hiszen az ezek, hogy most új felújították a könyvtárat, így tényleg egy nagyon szép könyvjelzőkkel. Igen, a logónk is új, egy szép könyv van rajta, meg a VK, és egy kinyitott könyv. Szerintem egy nagyon szép. Na hát ha ennek a kis beszélgetésnek már lesz ilyen hozadéka, hogy egy legyen. 10-20-30 könyvet visszavisznek, így nagyon régül, aki ott fejtette. Viszont beszélgettünk a beszélgetés elején erről pár könyvről, amit van az asztalon. Most vedd a kezedbe és mutasd meg, hogy mit hoztál nekünk mutatóba. Szabó Magdát szeretném csak azért megemlíteni, mert ő is világhírű magyar író. Ő elhunyt jó néhány évvel ezelőtt, de nekem még találkoztam is vele, és van tőle dedikált könyve is, bár most nem azt hoztam, mert ezek könyvtári könyvek stílszerűen, de az ajtóban és sok más művében is, ő is az édesanyját nagyon sokszor megemlegeti, hogy mit kapott tőle, jót is, nehézségeket is, terheket is, ugyanúgy a híres férjétől is, de ezt mind nagyon őszintén és hitelesen írja le. És akkor ő szeretik is Szabó Magdát, tehát több művét meg is filmesítették, és itt talán egy picit nekem is ez a hitvallásaim közé is tartozik ez a, amit Szabó Magda is vall. Úgy írtam, hogy kávétinek szeretettel és köszönettel, majd ezt itt szeretném hagyni nektek. Hétfőn hétfő, kedden kedd. Egyik sem iker testvér, hogy mit hoz a kedd, azt ne kezd el siratni félelmedben hétfőn, hogy mit adhat a kedd, azt ne tervezd hétfőn. Hát, ha nem hozza be. Az egyik nap ilyen, a másik olyan. Egyetlen egyet kell megjegyezned, és harmonikusan élni akarsz. Ha jót hoz, akkor józanul viseld, hogy most örömöd van. Józanul és fegyelemmel. És ha baj van, azt is viseld. Józanul és fegyelemmel. Szabó Magda. Ezt oda is adom nektek szeretettel. Köszönjük szépen. Igyekszem ez szerint egy kicsit is élni. Vannak nehezebb napok, könnyebb napok. Próbálja az ember józanul és fegyelemmel viselni, de ugyanakkor néha az érzéseknek én azt vallom veled együtt egy kicsit így művészetpártoló és élő emberként, hogy az érzéseket meg kell élni, meg az álmakat is meg kell élni. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és egy pici bepillantást nyerhettünk ezáltal az életedbe. Kitartást, lelkesedést, kreativitást kívánok a jövőben a munkádhoz. Remélem, hogy még nagyon sok szép programot tudsz majd odavinni a könyvtárba, és tényleg gratulálok ez a szép új épülethez. Köszönjük szépen, Gábor, átadjuk az olvasóinknak, köszönjük szépen a meghívást, hogy itt lehettünk, és bármikor várunk szeretettel rendezvényeinkre is, és majd jönnek a táborok, és összefogunk, jó? Rendben, köszönöm szépen. Köszönöm szépen, és akkor emlékül szeretnék átadni egy könyvjelzőt. Jó, a könyvtárosok nevében is szeretettel várunk benneteket. Köszönöm. Meg az olvasókat is, meg az érdeklődőket is. Köszönöm szépen a meghívást a könyvtár nevében.